Laboda Robi és a titkok karmája. Ha már, akkor én is kíváncsi lennék, hogy Dévényi Tibiban mikor volt boldogabb. Mikor titokban kívánt egy negyediket, vagy mikor titokban kívánt egy sarokban elbújó kívánós negyedikest. Bizony, bizony. Sokan kérdezik, Laboda Robi, te hogy csinálod ezt a szlemet? Hogy ilyen keció vagy. Másfél hónapnyi magas röptű, szuicidális gondolatokkal teli, kreatív töprengés után megtaláltam a slammer nevem. Robi. Csak hogy másfél hónapnyi szuicidális gondolatokkal teli, magas röptű, kreatív töprengés után rájöttem, hogy engem Laboda Robinak hívnak, így a slammer nevem is Laboda Robi lett. Aztán, órákat affektáltam tükör előtt, úgy voltam vele, mint fogorvos a gyomorrákkal, basztam rá. Hallottam az aktuális slam bajnokot, a színészbobot, és hát innen tolom néki, hogy ezt a nyelvtörősdit nem tolom. Szóval magyar téket betelepítettek, engem kitelepítettek, de arról van szó, testvértéket ki ne telepítene ki mi? Ki ne telepítene ki mi? Ösztönös ez a kar, mind a kanösztön után a kaneszten, ha jön haszon, akkor jön fanbaszten, és bizony jöttek a kibaszott szójátékok. És annyit roggyangattam vele együtt, hogy hatásosabb legyen, hogy tavaszra mindenki azt kérdezte tőlem, hogy költő lettem-e, költő lettem-e. Azért, mert a fejem leginkább egy oximoronra hegyez, vagy mert a majam közel járt az ősrobbanáshoz, vagy mert Tőzsér Árpád az rokonom szegvégről, vagy csak mely Piron Pistivel kihúztuk a ragrémeket a sor végről. Nem tudom. Én legfőképp Laboda Robi lettem, és annyi orrtérfogatnyi taknyot hordozok füllentésbe, hogy csoda, hogy a gerincem megmaradt. Bár hajlongok eleget, de nem lettem pilatesbetyár. 2 uniónak is tisztelektem, az egyikre nem emlékszem, a másikra meg bár ne emlékeznék. Én voltam az FC Woodstock első igazolása. Csak megbuktam a drogteszten. A vörös doppingemen mutatott valami hányadós, de hányadót fizessek még, hogy ne én legyek a hányadót. Átadottam itt a pártot. Nekem még párt nem adott, ezért mondom, hogy 30 év az pont jóló. 3 darab rokkokó, szexaméd nullával is csak egy barokkosan játékos rokokkó lesz. Én még 50 centből hoztam ki az 51. brandit. TD-vel becéztem az első piros Audit. Bicepsre toltam Gloria Gainerrel, és titkon kezdem élvezni a sárporát, a szemembe fújja a tavaszi szél, ami már tényleg csak vizet áraszt. Kezdem élvezni, hogy minden madár az énekszeim közül választ. És még így is útalkodnak belém ezek a durci kopaszok. A kuruc nymfóknak már ajánlottam az anyjukból egy kebabot. Ha miért nem bírják már megérteni, hogy én a hazámat nem leszarva szeretem. Én a hazámat bizony hazámnak szeretem. De hogyha a titkon falára egy kerítést húznak, csak annyit írnék rá, hogy Ácsi. Jobb ma egy jó cigány, mint holnap egy ugyanolyan náci. Szóval én így lettem túlzó, hogy a kerékbilincset még mindig nem rám szabta az Unió. A szürke Game Over de Zambóhoz Stadler Józsi szaggatja ki az utolsó fűszalat is olajból a szájából. Ott maradtam én a szlovák parton. A Dunába dobott dinnyehéj. És csordogálok benne, mint a jó öreg unger és a pistivér. Egy faszt. 7 évesen halt meg a testvérem. Mai napig nem beszéltem meg anyámékkal. Nagyapám meg akkor halt meg, amikor igazán tudtam volna őt szeretni. Szerintetek amúgy van helye bennem titoknak?